Hello, szok, ne nézzetek hülyének, hogy így vagyok felöltözve. Nagyon meleg van ideben. Ezt csak azért vettem fel, ezt a mellényt, mert nincs rajtam melltartó, és hogy ne legyen baj belőle, így ezt a kis mellényt gyors felkaptam. Egy bazi nagy, de tényleg iszonyat nagy DM csomag van itten, ami úgy képzeljétek el, hogy 17 kiló és 40 ezer forint, méghozzá 39.431 forint. És ez azért lett ilyen nagyon nagy, mert most iszonyat jó pontszorzók voltak. Szomszédnak kellett egy pár öblítő, és akkor mondtam, hogy vegye meg most az öblítőket, mert bazi nagy pontszorzó van rá. És úgy képzeljétek el, hogy megvettük ezt a csomagot, ami 40 ezer forintra én kerekítem, és ennek úgy képzeljétek el, és ez után kaptam 9000 forint értéknyi pontot, majdnem 3000 pontot kaptam, ugye a szorzó 3 forinttal az otthon majdnem 9000 forint. Így hát mondom, le vagyok egy picit döbbenve, mert van benne egy 3 doboz zsepi, és én ezt nem rendeltem. Ezt nézzétek. 3 csomag zsepi, és én nekem ez nem rémlik, hogy én rendeltem volna. Várjatok, meg is lesen, mert na szóval, meglestem a rendelést, és nincs benne, szóval ezt ajándékba kaptam a DM-től. Sose kaptam eddig ajándékot, így hát előre is köszönöm szépen. Tényleg nagyon meglepett, mert sose kaptam még eddig ajándékot, és nincs benne a rendelésben sem. És ezen felül még van itten egy kis baby body and hair shower gel, egy kis zsajás tusfürdő minta babáknak, és a februári pontszorzók, hogy megnézzük, hogy mi van. Szóval kezdtem úgy, hogy a szomszédnak van benne egy bazi nagy csomag Regina 32 darabos vécepapír, és 3000 pár száz forint volt, szóval nagyon jó ára volt, 32 tekercs van benne, és azt mondom, hogy 3200-3300 forintba került. Ugyanúgy a szomszédnak is van benne egy öblítő, ez a Lenor öblítő van benne neki. 2800 forint, ha jól emlékszek, és de itt ti már biztos látjátok az árakat, vagy itt kiírva. 2800 forint, és majdnem több mint, majdnem 2 liter, 1800 valamennyi. És mivel a Lenora akció volt, így még vett még egy Lenort. Ez a nagy 1230-as per üveg. Ő már drágább volt, valami 3000 forint körül volt, de viszont az üveg is nagyobb 2-3 decibel, mint a másik. És ugyanúgy szomszédnak még megy még egy öblítő, egy ilyen nagy arany
Szilán 2772 milli, ennek már pontosan nem tudom az árára, nem tudom, hogy mennyi volt, de nem haragszik meg, ne aggódjatok. Hú, ennek nagyon jó illata van. Még egy ilyet én is be kéne szeretni. Aromaterápi. Ú, ez nagyon jó illata van. Úgy. A szomszédnak van itt egy levendulás, ilyen pára mentesítő, tudjátok, ilyen páraképbe kell beletenni. Nekem is van, de nem levendulaitulatú, azt se tudtam, hogy ilyesmiket esküszöm illatozva lehet kapni. És ő eddig Ariel kapszulát használt, de szeretett volna más alternatívát is kipróbálni, és ajánlottam neki ezt a denkmites mosókapszulát. Ez ugye 22 darab van benne, igen, és 2100 forintért. Én nagyon szeretem a DM saját márkás kapszuláit, mondtam neki is, próbálja ki. Ha azt mondja, hogy neki nem jött be, én átveszem tőle, ebből problémát nem csinálok. Én szeretem, úgyhogy simán átveszem tőle, ha neki nem jön be. Úgyhogy ez volna az övé, de nem, még van itt még kettő. Az egyik egy barackos, kókuszos szappantán töltő, és a másik meg egy ilyen bogyós, vaníliás, gyümölcsös, ha jól, igen, bogyós, gyümölcsös, vaníliás, mind a kettő fél literes után töltő. Na, nekem van egy Szomat mosogatógép kapszula, 70 darab van benne. Jó, de megijesztettél. 70 darab van benne. És egy jó darabig elég lesz. Viszont most az elfutott videó alatt kaptam tőletek egy pár... Kaptam tőletek... Mindjárt, Erik, kipukkanszod, megcsinálom a videót, és utána, jó? Tudjé! Erik, fel kell az öcséd, ne pukkanszasd őket! Tudjátok, szokták tenni ezeket megtöltve. Ezeket a gyerekek szokták pukkanszkatni, de mivel a kicsi alszik, most ne pukkanszkassunk. Szóval, az elfogytak videó alatt többen is ajánlottátok a Lidl saját márkás kapszulát. Én is vettem már, én is használtam már, ezzel az új mosógéppel még nem, pedig egy éve megvan. Sőt, szerintem már több. Mindegy, lényegtelen. És ezzel még nem használtam. De most, ha hazajön a férjem, megyünk egy bevásárlást tartani, úgyhogy legyetek résen, mert mindenből kifogtunk, fagyasztó, szóval húsunk sincsen. Általában tudjátok, hogy húst nem szoktunk venni. Hát most nagy bevásárlás ez, és nem 50-60 ezer forintot fogunk költeni, úgyhogy legyetek résen, mert nem tudom, több részen lesz lebomotva vagy sem, még nem tudom. Mosogató, szivacs, ebbe 6 darab van, és nagyon jó az ára, mert valamilyen 200 forint, 200-300, és így kapásból ebből két csomagot is vettem, hadd legyen itthon, mert nagyon jó, én nagyon szeretem. Lacikának vettem egy doboz tápszert. Most már ugye napközben ő már nagyon rég nem iszik. Nem iszik csak este lefekvéskor, 11 órakor és ilyen 3-4 óra fele. Hát azt a 3-4 órásig másfél hete elvettem tőle, így már csak a 3 órási, az éjfél, meg a este lefekvés előttiel van meg. És most a következő az úgy lesz, hogy az este lefekvés előtt adok neki egy nagy üveg sima tejet, és megvonom tőle a 11 órásit is, hát ha úgy le tudunk szokni a tápszerről, mert na, drága, nagyon drága, meg issza a tejet is, és azt mondta a védőnő, hogy simán áttérhetünk így sima tejre. Vettem egy zsírkőoldót, ez az, nem zsírkőoldó, mi ez? De zsírkő, ha osztom mindegy, és még többször el is mondom, zsíroldó,
egy hideg zsíroldót. Ez egy nagyon erős konyhai zsíroldó, ultra erős, négyszeres hatóerővel hatékonyan eltávolítja a zsírt, az olajat, a szennyeződéseket és az odaégett ételmaradványokat is. Ez a DM saját márkás, ez egy új termék, nem tudom pontosan mikor jelent meg, de pár hónapja találkoztam vele először, és muszáj volt megvegyem, mert már nincs zsíroldónk itthon, van tűzhelytisztító. Ez meg mi? Mosogató szivacs. Van tűzhelytisztítóm, de mondtam, hogy egy ilyet muszáj beszerezzek, mert jön a szezon, bokrácsost mosni rá, csak ne pukkansz ki, kérlek szépen. Itt sem és benn sem, mert fel kell az öcsét. Ettél? Igen. Na. Van még itten ugyanúgy a tank, mint neked, nekem új, ami egy nem is mosogatógép, hanem fémtisztító, 300 ml, és ennek brutál ára volt, hogy képzeljétek el, mert 400 forint alatt volt az ára. Most nem tudom, 379, 399 és egy 300 ml-s kiszerelés, és ez nem csak a kadló, hanem a lábosok tisztítására is tudjuk használni, rács, nem hűtőrács, tűzhely rácsára, vagy grill rácsra, több mindenre szerintem, mivel fémtisztító. Tisztít, fényesít, ápol, alkalmaz a króm, ezüst, réz, sárga réz és rónozott felületek tisztítására is. Én ezt nagyon vártam, hogy megérkezzen. Na tudod, mit most venni ebbe a szobába? Jó. És csak rálépett volna. Majdnem. Hát igen. Főleg itt kinerik a csempén, csúsztál le el vele. Úgyhogy 400 forint volt, 400 forint alatt volt. Pontszorzó volt a Librestre, így hát őszintén megmondom, csak azért vettem meg, hogy minél több ponton gyűjön. Nem használtam még Librest. Ez egy éjszakai betét, vagyis úgy volt meghirdetve, 2x10 darab, nem volt valami vészes ára, és mondom, hát vettem, mert pont hét múlva kell pont beteg is legyek, és nem tudom, nem sok betétem van már itthon. Sajnos nem tudom. Amióta a Lacikát megszültem, azóta tampont nem tudok használni, csak betétet. A tampont, ha felhelyezem, nagyon szúr egy bizonyos ponton. Nem kellemetlen, hanem szúr is. Olyan szúrás, hogy nagyon-nagyon nagy fájdalmat okoz, és emiatt nem használok. Csak betétet, pedig sose használtam betétet, és nekem ez ilyen kellemetlen, meg nem, még meg kell szokjam a dolgokat. De eddig, amit használtam, a Naturella, meg fogok nektek tartani egy csomagolást a elfogytak videóban, mert én azt használom, amióta megszültem Lacikát, nagyon olcsó, nagyon nagy, nekem szükségem van sajnos a nagyon nagyra, mert muszáj, és én teljesen meg vagyok vele elégedve, és pár száz forint. Ezt nem tudom, majd esetleg, ha érdekel, írjátok meg a komment szekcióban, és akkor az elfogytakra meg fogom tartani ennek, és a csomagolását is beszélni fogok róla. Van egy Sauma hajbalzsamunk, ezt a Sauma 7 növényes balzsamját nagyon szeretem, úgy a sampont, mint a balzsamot. Nagyon puha tőle a haj, nagyon sokáig puha, és nagyon sokáig érződik az illata. Most nem vettem sampont, mert van fent egy DM saját márkás, meg a férjem hoz nekem egy nagy literes kiszerelést, és emiatt nem vettem most sampont. Vettem egy Pampers kopsitörlőt, nem szoktam Pampers kopsitörlőt venni, mert nagyon drágák. Erre most pontszorzó volt, így vettem egyet, hogy kipróbáljuk, hogy milyen, mert nagyon dicsérik, hogy nagyon jó. Meg a másik, nem volt az a kamillás DMS popsitörlő, tudjátok, 1800-ért 4 csomag. Így muszáj volt más vegyek, és akkor vettem egy ilyet, hogy kipróbáljuk, és hogyha még lesz rá pontszorzó, akkor egyefejnek veszek majd belőle, mert most ráálltam megint nagyon a pontokra. Eddig 40 000 forint értéknyi ponton van, és 39 000 forint,
értéknyi ponton van, és el szeretném jutni a 60 ezerig, és hogyha elérjük a 60 ezer forintos pontot, akkor be szeretnénk menni Püspökladányba, vagy Debrecenbe, nem tudom még hová, hogy levásároljuk a pontokat. Tehát 60 ezer forintból tudok venni több hónapra elegendő pellenkát, több hónapra elegendő tápszert, és még hol vannak a tusfürdők, samponok, dezodorok, tisztítószerek, amivel szerintem úgy ezt az évet, mint a jövő évi évet kimaxolom. Utolsó kettő termék, két ilyen kicsi vízbasz a fürdőbe, és a két WC-be vettem, ilyen illatosító spray, nyomogatós, ez elmagyarázom nektek, ugye szokás szerint mindig nálam vannak a szavak, szóval illatosító gép. Be kell helyezni ilyen kis illatosító patronocskát, és mikor büdi van, akkor csak így lenyomjuk a gépet, és akkor illatozik a fürdőben. Szebb, mint egy olyan bazi nagy spray legyen ott utánunk a fürdőben. Ez volt az utolsó két termék, ez is pár száz forint volt, ez volt összesen, amint mondtam nektek, 40 ezer forint. Viszont tényleg ez a három doboz zsepi nagyon jól jött, és én nagyon örülök nekik. Most lehet, tudom, hogy pár száz forintos termék, mert valami 300 forint vagy mennyi, mert nagyon rég vettem. És tudom, hogy nagyon pici ajándék, mármint úgy pénzügyileg, de én soha nem kaptam még a DM-től ajándékot. Max egy ilyen, tényleg egy ilyen kis illatmintát, valamit, de ilyen nagyobbat nem, és én ennek nagyon örülök, és nagyon szépen köszönöm. Remélem nem hiba volt, mert nem küldöm vissza. Na, ez lett volna a giga nagy DM rendelésünk. Mondom, ennél lesz nagyobb, ha beváltom a pontokat. Nem sokára érkezünk egy havi nagy bevásárlással, meg egy pár takarítós videót szeretnék még készíteni, meg főzőset, de még ez a jövő titka, ahogy az időm engedi, mert elég zsúfoltak a napjaink. De amint szakítok egy kis időt, és tudok szakítani nektek időt, videózok és jövök. Köszönöm, hogy itt voltatok, köszönöm, hogy velem voltatok, és megnéztétek a videót, ha tetszett, nyomjatok egy lájkot, esetleg nézzetek szed a csatornát, ha tudtok azonosulni azzal, amit én itt nektek kínálok, akkor iratkozzatok fel, és nyomjátok be a kis csengőt feliratkozás után, hogy kapjatok értesítést minden egyes videóról, amit feltöltök nektek. Köszönöm, hogy itt voltatok, köszönöm, hogy megnéztétek, és találkozunk egy következő videóban. Sziasztok!